Ez egy teljesen elképzelhetetlen pénzmennyiség. Sziasztok, én Mesterházi Dávid vagyok, ez pedig az Apavlog csatornám, és ma jövőről, öregedésről, nyomorról és a nyomor elkerüléséről lesz szó. Röviden a nyugdíjról. Ami egy első blikre elég unalmas témának hangzik, pedig egyrészt nem az, másrészt nagyon fontos, és mint ilyen szerepel is már egy ideje, az elsőre elég unalmasnak tűnő, de mégis nagyon fontos témák listáján nálam, amiket meg kell csinálnom videóban, és ezt most meg is fogom csinálni, úgyhogy aki nem akar megöregedni, annak mostantól nem kell figyelnie. Az utóbbi időben két dolog is történt, ami miatt nem halogathatom tovább ennek a témának a feldolgozását. Az egyik az az, hogy megkeresett a Grave életbiztosító, hogy nincs-e kedvem erről videót csinálni, mert hogy én szoktam ilyen komoly témákkal foglalkozni, ami igaz, mert volt itt már szó oktatásról, meg környezetvédelemről, meg oltás ellenességről. Szóval, hogy nincs-e kedvem erről videót csinálni, ami nekik nyilván azért jó, mert ők ilyen megtakarításokkal is foglalkoznak. Erről egyébként találtok egy linket a leírásban, megnézhetitek, hogy ők mit tudnak ebben a témában. A másik ok viszont az, hogy a gyerekeim, pontosabban a középső, az 5 éves meglepő módon elkezdett ebben a témában kérdezősködni, persze nem rögtön így a nyugdíjról, hanem úgy általában, hogy mi lesz az életben, mi lesz ovi után, mondtam, hogy iskola, mi lesz iskola után, mondtam, hogy munka, mi lesz a munka után, mondtam, hogy nyugdíj, aminek ő nagyon örült, hogy lesz olyan, hogy neki semmit nem kell csinálnia, és közben dől alé. Az igazság minden szeletét azonban nem mondottam ki neki, mert azt gondolom, hogy nem egy 5 éves gyerek fülének való, hogy hát hogy is néz ki a jövő, úgy általában mindannyiunk jövője ebből a szempontból. Mert nagyon röviden szólva, elég riasztóan. Egy nyugdíjrendszer alapvetően kétféle módon tud működni. Az egyik az az, hogy az ember az aktív évei alatt félretesz, és aztán a nyugdíjas évei alatt ezt feléli. A másik meg az, hogy az állam az éppen dolgozóktól beszedi a járulékokat, és ebből a pénzből kifizeti a nyugdíjasokat. Magyarországon egy ideig létezett magány nyugdíjpénztári rendszer, amihez annak idején én is nagyon lelkesen csatlakoztam. Azt gondolom, hogy kis túlzással az utóbbi 30 év talán egyetlen ilyen nagyon messzire előre tekintő és tényleg hosszú távon tervező politikai döntése volt. Akkor ugyanis azt mondta az állam, hogy hello emberek, nem biztos, hogy 20-30 év múlva én tudok majd elég nyugdíjat fizetni, úgyhogy most szépen mindenki kezdjen el félretenni. A járulékok egy részét azt ne nekem adjátok, hanem a magánnyugdíjpénztáraknak, ott a saját számlátokra. Most ugyan nekem kevesebb pénzem lesz, de összességében az országnak hosszútávon mégiscsak jobb lesz, és kisebb eséllyel fognak nyugdíjas éhséglázadások kitörni. De az idők változnak, meg a nyugdíjrendszerek is, úgyhogy Magyarországon ma már ismét állami nyugdíjrendszer van, amit nagyon csúnya szóval felosztó-kirovó rendszernek hívnak, és hát ebből már rögtön következik a probléma, amiről mostanában azért elég sokat olvasni, hogy ez a rendszer fenntarthatatlan, tehát hogy ugye egyre kevesebb vagy nem elég gyerek születik, és egyre több az idős ember, és az idős emberek egyébként, mivel hogy a várható élettartam is nő, egyre tovább élnek, tehát egyre több időst kell majd eltartani. A számokra lefordítva ez azt jelenti, hogy a 2010-es években nagyjából minden negyedik ember volt nyugdíjaskorú, 2050 körül ez az arány már ilyen fele-fele lesz, ami azt jelenti, hogy kétszer annyi embert kell majd eltartani. Ezt persze az állam is tudja, és próbál is ellene védekezni, vagy próbálja megoldani a problémát, illetve legalábbis elodázni, erre több módszer is létezik. Az egyik az, hogy ugye a beszedett pénzt kell növelni, a járulékokat, csak ez nem nagyon népszerű, mert hogy ezt adóemelésnek hívják. A másik módszer, ezt már gyakrabban alkalmazzák, az a nyugdíjkorhatár kitolása értelemszerűen így egyre később mennek az emberek nyugdíjba, így talán elodázható ez a probléma. Hát ezzel meg az a baj, hogy ennek fizikai korlátai vannak, tehát 70-80 éves emberek már valószínűleg nem tudnak olyan aktívan részt venni a munkában, ahogy 20-30-40-50 éves emberek. A harmadik módszer, ami talán a legdrasztikusabb és ezért a legritkábban használt, az az effektív nyugdíjcsökkentés, ugye, hogyha nem jön be elég pénz, akkor nincs mit kifizetni. Mivel a nyugdíjasok, amellett, hogy nyugdíjasok, ők még szavazópolgárok is, ezért a kormányok nem nagyon szoktak ehhez az eszközhöz nyúlni, hiszen a nyugdíjasok, ha máshol nem, a szavazófülkében megtolják ezt a döntést. A helyzet egyébként Nyugat-Európában sem sokkal jobb. Nemrég készült egy elemzés Nagy-Britanniában, miszerint 2030-ra 2300 milliárd font fog hiányozni az ottani nyugdíjkasszából. Ez a 2300 milliárd font, ez 816 ezer milliárd forint, azaz 816 billió forint. Ez egy teljesen
elképzelhetetlen pénzmennyiség, egyébként a magyar GDP 20-szorosa. Ott a jelenség fő okának a robotokat jelölték meg, mert hogy elvileg minden harmadik munkahely veszélybe kerül az automatizáció miatt, és ugye, hogyha egy munkahely már nem ember dolgozik, hanem robot, akkor ő nem fizet járulékot. Épp ezért merült fel elég logikus módon a robotok megadóztatásának terve, ami hát ugye nyilván nem közvetlen a robot megadóztatása, hiszen ő nem keres pénzt, hanem hogy a cégek extra adóztatása. Egyébként ez egy csomó országban felmerült már, mondjuk Dél-Koreában, és ez egy elég logikus lépés, és a modell szerint egyébként meg is oldja a problémát, főleg, hogyha azt is hozzáveszünk, hogy az automatizáció az a termelékenységet is javítja, a GDP-t is megpörgeti, tehát összességében ez egy ilyen pozitív forgatókönyv. Szóval bízhatunk a robotokban, én személy szerint nagyon kedvelem őket, volt már róluk szó itt a vlogom, meg még lesz is, de egy kicsit tartok is tőlük, nem tudom például, hogy a gyerekeimnek milyen pályát javasoljak, tehát hogy az előbb említett veszély hol fenyeget leginkább. Ahogy annak idején a robotkávézós epizódban mondtam Daninak, most még csak a pincérek munkáját veszik el, aztán jönnek a sofőrök, illetve hát ők már részben megvannak, aztán majd jönnek az ügyvédek, meg az orvosok, és a végén a programozók, és az lesz a világ vége, amikor ezek már önmagukat programozzák, de egyelőre bízunk a pozitív forgatókönyvben, és abban, hogy az épp aktuális kormányok épp eléggé fognak rettegni az épp aktuális nyugdíjas tömegtől, és kitalálnak valami kreatív módszert a pénzcsinálásra, de közben azért nyilvánvalóan nem árt, hogyha elkezdünk egy kicsit mi is tudatosabban tervezni. Ha egy mód van rá, tegyünk félre, ami annál is inkább fontos, mert ebben az országban elég sok embert foglalkoztatnak nem bejelentve, vagy valamilyen könnyített adózási formában foglalkoztatva, ami azt jelenti, hogy ők nem, vagy alig fizetnek járulékokat, tehát egészen biztosan nem lesz normális állami nyugdíjuk, amiből meg tudnának élni. Az ő esetükben gyakorlatilag kötelező az öngondoskodás. Amikor én munkába álltam, pedig be voltam jelentve, elég hamar felkerestem egy biztosítót, és kötöttem egy hasonló jellegű biztosítást. Ugye minél később kezdjük el a takarékoskodást, havonta annál többet kell félre rakni értelemszerűen. Aztán egyébként még évekkel később egy másik biztosítónál kötöttem még egy biztosítást, szóval mindenkinek csak ezt tudom javasolni, mert hogy nem bízhatunk mindent az államra. Meg a robotokra. Szóval körülbelül mára ennyit. Mondjátok el a véleményeteket kommentben, iratkozzatok fel a csatornára, jövő héten találkozunk, sziasztok!